Páratlanul áthalad a téren, a székesegyház mellett maga a bíboros, a nagy inkvizítor. Némi távolságban követik komor segítői és rabszolgái, meg a szent őrség. Mindent látott. Látta, hogy a koporsót letették a lába elé, látta, hogy feltámadt a lány, és elborult az arca. Összevonja sűrű szemöldökét, és tekintetében bajós fény villan. Előre nyújtja ujját, és megparancsolja az őröknek, hogy fogják el őt. És lám olyan nagy az ereje. A nép már annyira rá van szoktatva az alázatra, hogy a tömeg rettegve engedelmeskedik neki. Rögtön utat enged az őröknek. Azok meg a hirtelen támadt síri csendben ráteszik a kezüket, és elvezetik őt. Az őrség a Szent Törvényszék ódon épületébe, egy szűk és komor, boltíves börtönbe vezeti a foglyot, és bezárja. Eltelik a nap, beáll a sötét. Forró és mozdulatlan szevíjai éj. A lég babér és citromillatot lehel. A sűrű homályban váratlanul kinyílik a börtön vasajtaja, és kezében mécset tartva lassan bemegy a börtönbe maga a nagy inkvizitor. Te vagy az? Nem, ne szólj. Itt most kettesben vagyunk, és túlságosan is jól tudom, mit válaszolnál. Aztán meg jogod sincs, hogy bármit is hozzátégy most ahhoz, amit már egyszer megmondottál. Miért jöttél? Hogy zavarj bennünket? Ilyen vagy hát. Nem akarom tudni, hogy valóban te vagy-e az, vagy csak az ő hasonmása. De holnap elítéllek, és mágián elégetlek, mint a legveszedelmesebb eretneget. És ugyanaz a nép, amely ma a lábadat csókolgatta, már holnap egyetlen intésemre rohan, hogy parazsat hozzon a mágiádhoz. Tudod ezt? Bizonyára tudod. Akkor hát miért jöttél mégis ide? Egyáltalán van-e jogod, hogy felfedj akár csak egyet is annak a világnak a titkai közül, amelyből jöttél? Nem, nincs jogod. Azért, hogy ne tehess hozzá semmit ahhoz, ami már régen elmondatott. Éppen most jöttél ide, amikor először vált lehetővé, hogy végre törődjünk az emberek boldogságával. Te ne tudnád. Az ember lázadónak teremtődött. Hát lehetnek boldogok a lázadók? Téged akkor figyelmeztettek. De te elvetetted az egyetlen utat, amelyen boldoggá lehetett volna tenni az embereket. Szerencsére, mielőtt elmentél, átadtál mindent nekünk. Emlékszel? Megígérted, szavaddal megerősítetted. Nekünk adtad az oldás és kötés jogát. És immár természetesen nem is gondolhatsz arra, hogy most elvett tőlünk ezt a jogot. Miért jöttél hát? Zavarni bennünket? Akkor ott a pusztában a félelmetes és okos szellem beszélt veled. És ahogy a könyvekben írva vagyon, megkísértett téged. Így van? Bizony így van. És ugyan lehetett volna-e bármi igazabbat mondani annál, amit ő, az okos szellem felfedett akkor néked 3 kérdésben? És amit te elvetettél? Igaz tudom. Akkor ezt még nem lehetett ennyire látni, de most, 15 évszázad elteltével már láthatjuk. Akkor, ott, az a 3 kérdés annyira megjósolt mindent, hogy azóta is lehetetlen bármit is hozzájuk tenni, vagy elvenni belőlük. Jusson eszedbe az első. Valahogy így hangzott.
ki akarsz menni a világba üres kézzel? A szabadságnak valamiféle ígéretével? Az ember és az emberi társadalom számára soha semmi sem volt elviselhetetlenebb, mint a szabadság. De látod ezeket a köveket ebben a csupasz forró pusztában? Változtasd kenyérré őket, és az emberiség engedelmes nyájként iramlik utánad, bár örökké rettegni fog, hogy leveszed róla a kezed, és nem kap többé tőled kenyeret. Így szólt. De te nem akartad megfosztani az embert a szabadságától. Miféle szabadság az vélted, ha kenyérrel vásároljuk meg az engedelmességet? Azt vetetted ellene, hogy nem csak kenyérrel él az ember. De vajon azt tudod-e, hogy éppen a földi kenyér nevében támad ellened a föld szelleme? Tartsd jól őket, és aztán kérd számon az erényt. Igen. Ezt írják arra a zászlóra, melyet ellened emelnek, és amely alatt lerontatik a te templomod. És így kiáltanak hozzánk. Tartsatok jól bennünket, mert azok, akik égi tüzet ígértek, adósaink maradtak. És mi eltartjuk őket. Na igen. Azt hazudjuk, hogy a te nevedben. Ó, mi nélkülünk ők soha nem tartják el önmagukat. Semmilyen tudomány nem ad nekik kenyeret, amíg szabadok maradnak. Igenis, hogy így van. Odahozzák a szabadságukat a lábunk elé, és azt mondják, igázzatok le, de tartsatok el bennünket. Igenis, hogy ilyen ez a földi világ. Ilyen. A szabadság és a mindenki számára elegendő kenyér együtt elképzelhetetlen. Mert ők soha nem tudnak megosztozni egymással. Szabadok se lehetnek soha, mert gyengék, gyarlók, hitványak és lázadók. Te pedig mennyei kenyeret ígértél nekik. És ha az égi kenyér nevében fognak is követni ezrek és tízezrek, mi lesz a milliókkal, akik nem tudják elhanyagolni a mennyei kenyér kedvéért a földi kenyeret? Vagy neked csak a nagyok és erősek tízezrei drágák? A többi milliók, akik megszámlálhatatlanok, mint a tenger fövenye, akik gyöngék, de szeretnek téged, csak arra valók, hogy szolgáljanak a nagyoknak és erőseknek? Nem. Nekünk a gyöngék is drágák, gyarlók és lázadók, de végül éppen ők lesznek az engedelmesek. Igen. Csodálni fognak és isteneknek tartanak bennünket azért, mert mi az élükre állva vállaltuk, hogy elviseljük helyettük a szabadságot. És uralkodunk rajtuk. Azt mondjuk nekik, hogy valójában neked engedelmeskedünk, és a te nevedben uralkodunk. Igen, becsapjuk őket, mert téged immár nem engedünk magunkhoz. Kénytelenek leszünk hazudni. Nos, ezt vetetted el te a szabadság nevében, melyet mindennek fölébe helyeztél, holott, hiszen magad is láthatod, nincs gyötrőbb gondja az embernek, mint az, hogy minél előbb keressen valakit, aki előtt meghajolhat. Te tudnod kellett az emberi természetnek ezt a legfőbb titkát. Én aztán ismerem őket. És én mondom neked, nincs az embernek gyötrőbb gondja, mint az, hogy találjon valakit, akinek minél előbb átadhatja a szabadságnak azt az adományát, amelyel az ember, ez a szerencsétlen lény születik.
Igen, az is igaz, hogy az emberek szabadságát, a bizonyos szabadságot csak is olyas valaki vagy olyas valakik vehetik birtokukba, akik meg is tudják nyugtatni az emberek lelkiismeretét. Te ne tudnád, hiszen te is ismerheted őket. Az ember, és ezt te is tudnod kell. Ha nincs szilárd elképzelése arról, hogy miért éljen a földön, egyszerűen nem hajlandó élni. Inkább elpusztítja magát sem, hogy egy gyönyörű földön maradjon. Még ha csupa foszlós kenyérrel rakják is körül. Ez így van. Az ember a nyugalmat, sőt, akár a halált is többre becsüli, mint a szabad választást, a jó és a rossz között, a gonosz megismerésében. Nincs semmi csábítóbb az ember számára, mint lelkiismeretének szabadsága, de nincs gyötrelmesebb sem. És te, ahelyett, hogy hatalmadba kerítetted volna az emberi szabadságot, megnövelted azt, és gyötrelmeivel örökre megterhelted az ember lelki világát, hogy szabadon kövessen. Igen, ám a szilárd ősi törvény helyett ezentúl nekik saját maguknak kellett volna eldönteniük, mi a jó és mi a rossz, nem lévén más útmutatójuk, mint egyedül a te példád. Érted már? Így módon te saját magad készítetted elő a talajt birodalmad lerombolásához. És ne is vádolj ezzel senki mást. Csak hogy én sokkal jobban ismerem a gyarló embert, mint te. Igen. 3 olyan erő van ezen a földön, amelyek képesek örökre legyőzni és rabulejteni a tehetetlen földi lázadókat. A csoda, a titok és a tekintély. Te akkor mind a 3 elvetetted. Emlékszel? Amikor a bölcs szellem oda helyezett a templom tetejére, és azt mondta, ha meg akarod tudni, Isten fia vagy-e, vesd alá magad, és megtudod. Elutasítottad. És nem vetetted magadat a mélybe. Ó, te akkor büszkén és nagyszerűen viselkedtél, mint Istenhez illik. De hát az emberek, ez a gyönge, lázongó fajzat, ők is istenek. Te tudtad, hogy ha akkor csak egyetlen mozdulatot is teszel, hogy levesd onnan magad, megkísérted az Urat, és elveszted minden hitedet ő benne, és szétszúzod magad. De sokan vannak-e olyanok, mint te? Hát vajon úgy van megalkotva az emberi természet, hogy egyszerűen elvesse a csodát? Nem. Az ember nem tud meglenni csoda nélkül. Éppen ezért, ha te nem adsz neki, teremt magának újabb és újabb csodát, immár saját csodákat. És most már mindenféle kuruzslók, vénasszonyok varázslata előtt hajol meg. Még akkor is, ha lázadó, eretnek és istentagadó mind. Emlékszel, amikor gúnyolódva azt kiáltották neked, hogy szállj le a keresztről, és akkor elhisszük neked, hogy te vagy az. És te nem szálltál le onnét. Ismét csak azért, mert nem akartad csodával leigázni az embert. Nem akartad, hogy rabszolgaian lelkesedjék a hatalom előtt. Ám ezúttal is, akkor is túlbecsülted az embereket. Mert hiszen rabszolgák ők. Még ha lázadónak teremtődtek is. Eltelt 15 évszázad. És nézd csak meg őket. Az ember gyönge és alávaló. Mit számít az, hogy most mindenütt lázadozik a mi hatalmunk ellen? Sajnálom őket. Sokba kerül ez még nekik. Lerombolják a templomokat, és vérrel áztatják a földet. Ám legvégül belátják, hogy az, aki lázadónak teremtette őket, kétségtelenül csúfot akart űzni belőlük.
Igen, ezt majd kétségbeesésükben mondják, és mindaz, amit még mondanak, istenkáromlás lesz. Ettől pedig még szerencsétlenebbekké válnak, mert az emberi természet nem tudja elviselni az istenkáromlást. Úgyhogy a végén az ember mindig saját maga bosszulja meg az istenkáromlást. Még most sem érted? Nyugtalanság, zűrzavar és boldogtalanság. Ez az emberek mostani sorsa, azok után, hogy te annyit szenvedtél a szabadságukért. Igaz, mi cselekedtünk helyetted, és a te nevedben, hiszen nem hagyhattuk magukra őket. Akarod tudni, hogyan cselekedtünk? Megmondhatom. A csodára, a titokra és a tekintélyre alapoztunk. És az emberek megörültek, hogy megint úgy vezetik őket, mint egy nyájat. Örültek, hogy végre levették szívükről azt az oly félelmetes adományt, amely annyi gyötrelmet okozott nekik. A szabadságot. Mondd, ugye igazunk volt, amikor így cselekedtünk? Hát nem szerettük mi az emberiséget, amikor béketűréssel tudomásul vettük gyengeségeit. És szeretettel könnyítettünk a terhén, és gyarló természetének még azt is hagytuk, hogy bűnt kövessen el, de a mi engedélyünkkel. Mondd, innen jöttél hát most zavarni bennünket? És miért nézel rám így, ilyen áthatóan és némán, azzal az ártatlan szemeddel? Lobbanj haragra. Átkozz. Nekem nem kell a szereteted, mert talán én se szeretlek téged. Miért is titkolnám ezt előled? Hiszen jól tudom, kivel beszélek. Kiolvasom a szemedből, hogy már rég tudod mind, ami mondani valóm csak van. Éppen én takargatnám előled a titkunkat? Miért? Meg lehet, hogy éppen az én számból akarod hallani? Hát akkor halljad. Mi nem veled vagyunk, hanem ő vele. Igen. Pontosan 8 évszázaddal ezelőtt elfogadtuk tőle, amit te felháborodottan visszautasítottál. Elfogadtuk tőle Rómát és a császár kardját, és csak is saját magunkat nyilvánítottuk evilági királyokká, egyedüli királyokká. Noha még mindmáig se sikerült teljesen bevégeznünk műünket. Te már akkor elfogadhattad volna a császár kardját. Miért utasítottad el? Ha elfogadod és teljesíted mindazt, amit az ember a földön keres, hogy ki előtt hajoljon meg, kire bízza lelkiismeretét, és végül, hogy milyen módon egyesüljön mindenki egy vitathatatlanul egységes és egyetértő hangyabolyban. Ha akkor elfogadod a császár világát, megalapítod az egyetemes birodalmat, és egyetemes nyugalmat teremtesz. Mert hát kik uralkodjanak az embereken, ha nem azok, akik uralkodnak a lelkiismeretükön, és akiknek a kezében a kenyerük van. Amint látod, mi elfogadtuk a császár kardját, azzal pedig megtagadtunk téged, és őt követtük. És mindezt azért cselekedtük te helyetted és a te nevedben, mert tudjuk. Az emberek csak is akkor lesznek szabadok, ha a mi javunkra lemondanak a szabadságukról, és meghódolnak előttünk.
igazunk lesz, vagy hazudunk? Ők maguk győződnek majd meg. A szabadság, a szabad gondolkodás és a tudomány olyan útvesztőkbe viszi, olyan csodák és megfejthetetlen titkok elé állítja őket, hogy némelyek elpusztítják önmagukat. A tehetetlenebbek pedig lábunkhoz csúsznak, és azt kiáltják: mentsetek meg minket önmagunktól. És amikor kenyeret kapnak tőlünk, örülnek annak, hogy a mi kezünkből kapják. A nyáj ismét összegyűlik, és újra engedelmeskedni fog, immár egyszer s mindenkorra. Akkor mi csendes, békés boldogságot adunk nekik, amilyen gyarló lényeknek való boldogságot, amilyennek teremtődtek. Leszoktatjuk őket a büszkeségről. Ijedtükben hozzánk bújnak majd, mint a csirkék a kotlóhoz. Csodálnak bennünket, hogy olyan hatalmasak vagyunk, hogy meg tudtunk zabolázni egy ilyen 1000 milliós csordát. Munkára kényszerítjük őket, megengedjük nekik a bűnt is. Szeretni fognak bennünket, mert megengedjük nekik, hogy vétkezzenek. Azt mondjuk nekik, hogy minden bűnt le lehet vezekelni, ha a mi engedélyünkkel követik el. Isteníteni fognak bennünket, mint jótevőiket. Örömmel hódolnak meg nekik. Azt mondják, azt jövendőlik, hogy te eljössz és újra győzöl. Tudd meg, hogy nem félek tőled. Én is voltam a pusztában, és én is táplálkoztam sáskával és gyökerekkel, és én is áldottam a szabadságot. De időben felucsottam. És nem akartam az őrültséget szolgálni. Visszatértem ezekhez az alázatosokhoz, és meglásd, felépül a mi birodalmunk. Kételkedsz szavaimban? Lám mondom, már holnap meglátod ezt az engedelmes nyájat, amely az első intésemre rohan, hogy odakaparja az izzó parazsat a te mágiádhoz, amelyen holnap elégetlek téged, mert ide jöttél, hogy zavarj bennünket. Most sem érted? Holnap elégetlek. Ezt akartam mondani. Miért hallgatsz? Szólj valamit. Nyomasd a némaságot. Ha keserűt, ha iszonyút. Csak mondj már valamit. Az ajtó nyitva van. Eredj. Menj, és többé ne jöjj ide. Egyáltalán ne jöjj. Soha.
A Nagy Inkvizítor. Részlet hangzott el Fjodor Dosztojevszkij a Karamazov testvérek című regényéből Makay Imre fordításában.